Figyelj, ne ránk! Ritka pillanat. Ritka, hát ez az, ha nem fogszalat, akkor ritka. Anya pucolja a keszeget. Ritka. Meg ott van még a hulladék, már ráment a nyavajás légy. Az zöld légy. Hé, ki pucol, hogy pacsál. Nincs semmi. Ki pacsál? Ákoska? Ákos. Halló? Ki pacsál ott? Csinálj csak. Ákos pajtás. Ákon bákon, ki pacsál? Jaj. Jaj. Hát ki ez? Ki pacsálja ezt a gyereket? Ki? Te, úgy, csak, nagyot. Nagyot csapjál bele. Na. Nézd apára. Úgy. Tudom, neki kiázik, most a feneket. Ja, nem baj. Ahol csapjál bele. Hát sokáig úgy sem. Nem, hát. Nem össze semmi baj.